Sziasztok, itt vagyunk, egy új sorozatot fogok elkezdeni, és annak a címe az lesz, hogy a nagy család, és hát ez úgy értem, hogy először is nem azzal fogom elkezdeni, hanem egy kis bevágó kis free nyitással fogom elkezdeni, és bocsi a hangomért, tudom, nagyon szexi hangom van, de most kérlek, ezt nézzétek el nekem. Na, akkor mehet. Áj. Esti műszakban is nem jönnek ki, hogyha 4-szer csengetek. Mindegy, itt is hagyom. Még egyszer becsengetek azért. Én tudtam, hogy ő lesz a gonosz. De nagyon jó képű, aki játsza a szuper robotot. Ó, ez meg mi volt? Mint hogyha hallottam volna valamit. Várjunk, milyen nap is van ma? Nem hoztam le most naptáramat. Ja, tényleg. Vasárnap van, vasárnap szokott jönni a posta. Jó, akkor megnézem benne. Miért jön ilyen későn a posta? Nem baj, remélem, hogy jó dolgokat kapunk. De jó... Bocsi. De szép, annyira szépek. 3 is van. Olyan szépek. Hogy így hozták? Mindegy. Olyan szépek, és ahogy látom, állatok. Remélem valami nagyon menő állatok jöttek. 1, 2 és 3. Nagyon mocorognak ezek, de annyira kis cukik, jaj. Így. Olyan kis cuki vagy. Kis... Mi a neve? Emlős. És ez... Ó, napszemüveges cica. Annyira cukik vagytok. Mindegy. Olyan kis cukik vagytok. Nagyon cukik vagytok. Anyám majd megnéz titeket, hogy mi legyen veletek, de olyan kis cukik vagytok. Itt vagy, tehát nem? Vagy csak a nyele? Ja, ahogy látom, már nem is megy. Jó, akkor kikapcsolom a tévét, és mehetek is fel. Na, most ide értem. Nagyon tetszik. Várjál, hová tettem a kosárlabdámat? Nem látom. Nem baj, még most nem is fogok pattogtatni, mert anyáik lent alszanak biztos. Nem is tudták, hogy fel vagyok. Nem baj, még egy kicsit akkor nézzem. Oda teszem a sulisat. Ez nagyon jó. Na, nézd. Egy pár órával később. Nézzük. Hány óra is van? Ó, 10 óra? Jaj, nem jó, anya, le fogsz idni. Gyors elteszem. Az iskolai tabletem, mit csináljuk? Még... Várjál. Ez az... Nem kell holnap iskolába mennem, mert ma van 22. és holnap lesz 23-a. Jaj, de jó, alig várom. Legalább nem kell elmennem. És legalább nem kell kosáredzésre mennem, bár igaz, hogy szeretem, de attól még jó lesz így. Na, füles leveszem, oda teszem a helyére. Na, akkor jó éjszakát. Jó reggelt, reggel van.
Jaj, de jó, ma nem kell dolgozni, menni. Jó. Nem nézed. Akkor... Fáradt vagyok kicsit. Majd lent tornázok. Mindegy most. Mivel nem kell sietnem, ezért így jó lesz. Gergőt még hagyom aludni. Rendben. Lili, kelj fel, drágám. Jó jeget, anya. Na, milyen nap van ma? Nem tudom. Hát nem tudod, hogy milyen nap van ma? Hétfő. Hétfő van, anya. Ne, de akkor menjünk egy oviba. Nem kell mennetek az oviba. Hogy érted, hogy nem? Hát úgy, hogy téli szünet van. Ez az téli szünet, nem kell menjünk a oviba, hogy nem kell menjünk, és munkahelyre sem. Na gyorsan öltöz fel, és felkeltjük a testvéredet rendben. De minek, hogyha nem kell menni oviba? Akkor minek? Hát, hogy neki is elmondjuk. Jó! Na, öltöz gyorsan. Nyilván. Jó. Kész vagyok, anya. Rendben mehetünk. És apámmal mi lesz? Apát is mindjárt felkeltjük. Felkelthetem? Igen, felkelthetem nyugodtan. Ez. De nem fogsz ugrálni a hasán. Ó, hát ilyenben. Nem, mert akkor nyugodtan kezd be. Jó. Apa. Na te kis rostron, miért keltettél fel? Nem kell menni dolgozni? Jéj! Az nagyon jó hír. Na gyorsan fel is öltözök. Jó. De anya sincs felöltözve. Jó, mondjuk lehetünk pizsomában. De nekem akkor miért kellett? Jó, akkor gyorsan öltözött. Menj ki, apa. Jó. Hello. Nem kell menni dolgozni. Most ma lehet mindenki pizsamában? Rendben, legyen. Jaj. Így. Na. Akkor. Mehetünk fel Lilihez, vagy Sophiehoz. Ilyenben, na megjöttünk. Teljünk. Várjál, golyós van. Rendben, várjál, elhúzom a függönyt. Ott a szemüveg. Sophie, felkelni. Ez mi akar lenni? Ma megint hétfő van. Te tényleg azt hitted, hogy hétfő van? Miért? Hétfő van, ugye? De ma nem kell menni dolgozni sehova, sehova. Ez az! Na, gyorsan fel is pattanok. Át is öltözök gyorsan. Hová megyünk? Nem kell átöltöznöd. Tényleg? Jó. Ti tudjátok. Így is jöttek? Hát... Ez egy kicsit furi lenne, hogyha így jössz. Szerintem. Tényleg, jó. Akkor nem így jövök. Na, mehetünk. Rendben. Na, mindenki készen áll. Csinálok először reggelit. Igen, az tényleg jó lenne.
Na, gyere. Rendben. Jó, na mehetünk. Mindenki üljön le. Rendben. Ja, várjál, én nem ülhetek le. Nekem kell csinálni. Rendben, addig, ameddig csinálom a reggeli, addig mindenki vagy kimet az udvarra, vagy nézzenek filmet. Nézzünk filmet, az inkább jobb. Na. Rendben, addig megcsinálom a reggelit. Mi az, hogy nincs itt semmi? Jó, szedd össze magad. Akkor majd rendelek. Nézzük, ebbe sincs. Mit csináljak? Mondjuk jó, akkor rendelek. Család, szeretnék valamit mondani. Ó, mi az? Nincs itt kaja. Erre, ez az, akkor rendeltünk. Jó, akkor rendeljünk. Na, ki mit kér? Én szeretnék egy hamburgert. Nekem jó a cézár saláta. Én szeretnék nem tükörtojást. Rendben, és nekem is jött egy cézár saláta. Ez így jó lesz. Akkor mindjárt jön a futár. Rendben. Addig akkor nézzünk valami kis mesét. Vagy valami, amit szoktatok nézni gyerekek, nem szoktatok. Gyertek, mert kihűlnek a ennivalók. Jövök, várjátok egy kicsit. Remélem finom lesz. Na mi is. Jó napot! Kicsit sok mindent hoz, nem gondolja? Örülök, hogy csak ennyit kell. Szerintem még lesz vásárló. Mindegy, annyi a lényeg, hogy most kihoztam önöknek a viszontlátásra. Viszlát! Itt van az ennivaló. Hát... Tessék, anya, tessék, és ez az enyém. Ehetünk itt. Kérlek, anya, hadd együnk. Rendben. Ez az. Jaj. Na, akkor ehetünk. Na, akkor együnk. Elmosogatod? Elmosogatom. Rendben. Rendben. Örülök neki, hogy legalább ma így. Na most, hogy elmosogat nekem a gép. Ennyi volt ez a videó, remélem tetszett, iratkozzatok fel, és lájkoljátok, hogy szeretnétek még. Sziasztok!